Chardonnay, Chardonnay, a mátrajai német Chardonnay, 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 a mátrajai német Chardonnay. Így a fröccsöt nyáron, de ebbe a borba ne tegyél semmit, ebben nem kell a szóda, de botrány, hogy nem tér ki a BTK arra, hogy emberiség elleni büntet a VBK. 25 fölött kólát a borba, nem rak már senki, maximum az orba. Tisztán nyomom, szóda nélkül tisztán nyomom, legalábbis portugízzel fölött, haver, én tisztán nyomom. Ha te azt mondod, az Alföldön csak pancsot bor van, mondok valamit, hülye gyerek, ott van a Fritman. Úgysem fogod megkóstolni, hiába mondom neked, ha borra mindig egy non-stopba baszod el a pénzed. Piros mabit szívva csinálja a borát, Tokajon a 100 pontos ácskacsi a király. Bokvalér, Gere Zsolti, No Generation, a franciáknak üzenem, hogy legyenek résán, a présán, mert keményen tolják a fiatalokra, No Generation. Legalizáld, legalizáld a borból a minőséget, legalizáld, legalizáld, legalizáld a borból a minőséget, legalizáld, gargalizáld, gargalizáld a borból a minőséget, gargalizáld, gargalizáld, gargalizáld a borból a minőséget, gargalizáld. Csak az írsai jó, szárnyashoz Riesling is fogyasztató. Nem csak az írsai jó, Bröcsnek a Riesling is nekem való. Megtört a kocsit, nem fizet a kaszkó, ha le akarsz nyugodni, figula a frakó. Elhívod a lányt egy rendezvúra, legyen nálad otthon Németh Attila. Ezüstös reflexek, kerek savak, ilyen csak akkor mondja ezek neked, nem csak szavak. Jó, ne add, ami dugos, ne add, ami meleg, Tolom Next Fesztivál. Egyek párján megyek, kiderítem melyik Babylon pályá, aztán elmegyek egy jó Bokendva pártira. Tokaj a tőke király, a magyar bor hírét mindenhova vidd oda. Tokaj a tőke király, a külföldi vagy, gyere ide, így ne légy mátoha. Legalizáld, legalizáld a borból a minőséget, legalizáld, legalizáld, legalizáld a borból a minőséget, legalizáld, gargalizáld, gargalizáld a borból a minőséget, gargalizáld, gargalizáld, gargalizáld a borból a minőséget, gargalizáld. Még több napfény, még több napfényt ide. Kiülünk a teraszra a kis malacccal, felhozok a pincéből egy palackkal. Mi van itt, nézzük, milyen a hangulatot, kóstoljunk rá fajtát és évjáratot. A küvé arra jó, a kadaka a marra jó, vagy egy 97-es a legrosszabbból, melló után ez a legjobb, vagy amitől a tordai halucinál, kiállítás megnyitokra el is passzolhatnám. Ingyen bornak jó, újságíróknak, művészeknek jó. Mára a zomban egy különleges borom van, nem ütjük meg magunkat, flancolunk Dominika. Hé, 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 Dominika. Hé, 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 Dominika. Figyelj! Átjön még a Miska is, ha meghallja a regit, hozza a nejt is, és még a vejt is. Egymás vállán sírunk egy üveg után, együtt nevetünk 2 üveg után. Együtt rögelünk 3 üveg után, aztán kidőlünk a lér egymás után. Hé, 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 Dominika. Hé, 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 Dominika.